Szambatáncosok várták a meghívottakat azon a rendezvényen, amelyen a Rio de Janeiro-i olimpiára elkészült egyensportruházatot mutatták be. Andy Vajna kormánybiztos és felesége Vajna Tíme is kíváncsi volt szerda este arra, hogy 365 nappal a 2016-os olimpia előtt milyen szerelésben versenyeznek majd hazánk fiai és lányai Dél-Amerikában. Hamarosan láthatják a 2016-os, tehát a jövő évi Rio-i olimpia hivatalos magyar sportruházatát. De még mielőtt megmutatnánk a magyar csapat jövő évi szettjét, repüljünk vissza az időben 1968-ig. 68! Mexikó! Dunai Anta! A híres sportszergyártó 1968 óta támogatja a magyar csapatot, ezért idézték fel a régi olimpiák divatját. Dunai Antal a mexikóvárosi olimpián aranyérmet nyert magyar csapat csatára a színpadon, Harsányi Leventével passzolgatott a 47 éve használt piros dresszben. Nem az enyém volt ez, de a MOB előkerített egy valószínűleg múzeumból. Én megmondom őszintén, kicsit nagy is volt nekem, mert állítólag valami evezőség volt. Hát az egy elég nagy darab, bár én sem vagyok kicsi. Hát bizony kicsit bő volt, de aztán szerencsére nadrág szíjjal meg egyébben megoldottam, és aránylag még jó is, jó volt. Úgyhogy jó érzés volt, és visszatekinteni, hogy hát mint a tegnap lett volna, ugye lassan, ugye 18-ban 50 éve, hogy játszottunk, és mint a tegnap lett volna. A Son felépett többek között Kós János, Somló Tamás Geszti Péterrel, Tóth Gabival, Keresztesi Ildikóval és Oláh Gergővel kiegészülve. Szóval sokáig elhúzták, de csak előkerült a 2016-os divat is. Íme a bemutató egy kis táncos körítéssel, ezt látjuk majd az olimpikonjainkon jövőre. A zöld az én színem, a zöldet szeretem, a zöld jó. Első és legfontosabb dolog az, hogy talán azt emeljük ki, hogy hat. Tehát, hogy hat ország kap lehetőséget, hogy Adidas szerelésben jelenjen meg Rióban, és ebben az egyik Magyarország is. Valahol, ha meg kell nézni a színeket, akkor valahol mindig a zöld az visszaköszön a magyar színekben. Vajda Attilánál tulajdonképpen betalált a színválasztás, de hogy miért a zöld dominál, ezt elmondja a márka egyik hazai vezetője. Zászlónk gyönyörű piros-fehér-zöldje, nem tud öltöztetni. Csúnya akkor is, amikor ezt Atlantában használtuk, és később is próbáltuk, nem használható ruhaként ez a piros-fehér-zöld. Ezért a nemzetközi központunk a pirosnak és a zöldnek egy frissebb, dinamikusabb, fiatalosabb változatát hozták be a kollekcióba. Én azt gondolom, hogy ebbe igenis öltöztethetőek, és nagyon remélem, hogy a sportolóink komfortosan jól fogják érezni magukat benne. Ez új garnitúra, azt szerintem lehet, hogy most van az elején az ember, mikor még meg kell ismerni még jobban, ugye, és fel kell húzni, és gondolom, hogy a tervezők jól megtervezték, ahogy látom, és gondolom, hogy rendben lesz, és remélem, hogy sok aranyat hoz majd a konyhára. Dunai Antal szavai kincset érnek, de ha aranyat is jövőre, hát az sem baj.